Ha valaki a filmnek a történetére kíváncsi, és ez alatt nem csak a mozifilmeket érti, akkor szerintem nagyon kiemelt helye van ezeknek a vállalkozásoknak. Egyrészt azért, mert ha az erdélyi filmgyártásnak az idővonalát nézzük, akkor nagyon sokat tudunk most már Zágóni Bálint kutatásai révén a korai korszakról, akkor nyilván a 90-es évek utáni filmek azok nagyon közeliek, és amiatt ismerjük őket, és amiatt fogyasztjuk is őket, és a kettő között, tehát a második világháború végétől a 90-es évek elejéig tartó időszakot erdélyi filmgyártásként csak az ilyen kisebb, alternatív filmgyártó központok felől érthetjük meg. Úgy gondolunk Erdélyre, mint ahol a film az valamikor a vándormozisokkal ugyan ide látogatott, de valójában Janovicsi Jenő és a kolozsvári filmgyártás volt az, amivel mi is hozzájárultunk a mozgókép történethez, és úgy gondolom, hogy ez a történet pont azért érdekes, mert megmutatja, hogy nem feltétlenül a játékfilmek világában kell keresni az erdélyi filmeseket, mert voltak, csak nem nagy játékfilmeket gyártottak, és nagyon releváns, meghatározó volt az olyan embereknek is az életműve, mint amilyen Schnederek Ervin volt. 1920-ban születtem egy nagyon szegény család utolsó tagjaként. 7 fiú volt és egy lány a családunkban. A film iránt már gyerekkorban nagy csodálat nyilvánult meg részemről, amikor is zsenge gyerekkorban egy kis Play vetítőgépet kaptam, és ebbe a Play vetítőgépbe egy végtelenbe fűzött filmszalagot reggeltől estig pörgettem, és nem tudtam szabadulni a mozgókép varázsától. A harmadik testvérem, aki egy aranykezű ember volt, finom mechanikus volt, és tőle tanultam meg a precíz, pontos munkát. A háború után, amikor mindnyájan hazatértünk, ezzel a testvéremmel szövetkezve elhatároztuk, hogy nagyon gyorsan meggazdagodunk, és hát világrengető dolgokat fogunk készíteni. Persze ez egy naív elképzelés volt. Hazatérve 2-3 évi munka után sikerült is elkészíteni az első filmvetítőgépünket, ami egy 16 mm-es hangos vetítőgép volt, és mindenféleképpen megállta a próbát. 30 méteres távolságig tudtunk vetíteni, és 4-5 méteres képet. Ezt úgy tudtuk elérni, hogy a gép számos újítást tartalmazott a meglévő gépekkel szemben. Mindez egy Marosvásárhelyen egy 35 000 lakosú kis városkában történt, ahol a vasfüggöny miatt hermetikusan el voltunk zárva a külföldi szakirodalomtól és minden más szakemberekkel való tapasztalatcserétől. Számunkra nagy szenzáció volt az, hogy megtaláltunk egy pár megoldást, és nagyon keserűen ébredtünk rá, amikor sok-sok év múlva ezeknek egy részét felfedeztük szakkönyvekben, amiből kitűnt az, hogy végső fokon mi is feltaláltuk ugyanazt, ami már megvolt. Habár a megoldások között akadt olyan is, amit semmilyen szakkönyvben nem találtam meg. Mindenki közben a Szovjetunió elárasztotta az egész országot az ő vetítőgépeivel, és a vetítőgépek mellé operatőrök is, kezelőszemélyzet is szükséges volt. Így létesült a magyar nyelvű filmoperatőri iskola a Marosvásárhelyen, ahova ismerve engem, hogy ez a hobbim, sőt filmvetítőgépeket is készítettünk, engem hívtak meg szaktanárnak. A filmiskola révén sikerült nekem szert tenni egy 16 mm-es kamerára, amit egy lelőtt vadászgépből szereltek ki. Keresője sem volt. Azonban nem volt nyersanyagunk. Persze mindig mindent Ádámtól és Évától kellett kezdeni.
Így készítettünk egy vágógépet, ami 35 mm-es filmből 16 mm-es szallagot vágott, és egy perforáló gépet, ami kiperforálta a megfelelő távolságokra. És így sikerült az első saját mozgóképeket a falra varázsolni. Ahogy a mozigépész szakiskola a Magyar Autonóm Tartománynak volt egy jellegzetes intézménye, úgy a későbbi korszaknak, tehát a Ceausescu korszaknak a pionírházak, vagyis az úttörő körök voltak a jellegzetes intézményei, amelyek valójában az oktatáson kívül próbálták a kor emberének az ideáját alakítani, tehát hogy nevelni próbálták a kisiskolásokat valójában a szocialista életre, az életformára. És Nederek Ervin ebbe a másfajta ideológiát képviselő intézménybe fizikatanárként került be, és a fizika kapcsán tudott a fényképezéssel és a filmezéssel foglalkozni a gyerekekkel. És ilyen legendák szólnak arról, hogy a leginkább rossz csontgyermek, a leghamisabb gyerekek is mennyire megszelidültek, amikor fényképezőgéppel kellett járkálniuk a városban, és hogy sokan emlékeznek rá úgy, mint akik kimentették ebből a lázadó, helyüket nem találó kis világukból. Vannak olyan játékfilmek, amelyek a rádió jeladó versenyről szólnak, hogy azt helyezik fikciós keretbe. Ez a Rókavadászat című film. Az akkori gyermeknek az űrhajó, a rádiójel, az elektronikai eszközök voltak a játékszereik, amiből aztán az elektromaros jó munkásai váltak. Az Ervin bácsi toborozásának köszönhetően a rajzosok elkezdtek járni olyan tevékenységekre, ahol aztán kipróbálhatták ezeket a művészeti alkotói hajlamaikat ezekkel az új technikai eszközökkel. Az egyik diákja Hán Sándor volt, aki zenesulisként került ebbe a művészeti körbe. Én úgy gondolom, hogy egy nagyon jó humorérzékkel megáldott ember volt, aki az Ervin bácsinak a huncutságaival, meg az ilyen diák csínyekre való fogékonyságával nagyon jól együtt tudott dolgozni, és hát egy közös forgatókönyvből 2-3 animációs is készített. Ervin bácsi számomra egy olyan tanár volt, vagy egy olyan pótapa, vagy nem tudom, mindegy milyen maximalitásokkal nevezem el, aki elsősorban a humorérzékével és a rendkívül gazdag fantáziájával nyűgözött le. Tőle mindig ötleteket lett. Egy hatalmas ötletbőrze volt. Én nem tudom, hogy neki az anyja vagy a nagyanyja mennyi mesét mondhatott kisgyerekkorában, de zúgott a feje az ötletektől. Akár feljött a kukulóriumba és nézte, hogy dolgozom és rakosgatom az emberkéket, bemondott 2-3 olyan ötletet, hogy úgy meglódította a fantáziámat, hogy utána hetekig tudtam dolgozni. Sündisznó és a róka. Mindenki ismeri azt a mesét, amikor talál a sündisznó egy döglött nyúlat, és akkor fel akarja osztani, hogy adjon belőle a sógornak, s a komának, s a gyermekeknek mindenféle, de nem bír a nagy nyúllal, és elhívta a rókát, hogy az darabolja fel neki a nyúlat. A róka mondta, hogy ez az enyém, ez engem illet, ez nekem dukás, megette az egész nyúlat. Tehát 3-ba úgy darabolta fel, hogy mind a 3 részt megette. Ebbe az volt az áthallás, hogy a sündisznó, amelyik elkeseredett és megharagudott a róka álnokságán, az elhívta a rókát, hogy esküdjön meg, hogy ő valóban igazságosan csinált. A róka legyintett, egy ilyen nagy vagány volt, szivarazott táskarádió volt a vállán, egy ilyen geges
hippi róka, és akkor elvitte a sündisznó tulajdonképpen egy kaptányhoz, egy felhúzott csapdához, amelyiknek ugye a célkeresztje, amire rá szokták tenni a húst, az kereszt alakú volt, és akkor a keresztre meg kellett esküdjön. Na hát ezt a kereszt és esküvési történetet pártunk és kormányunk egy kicsit ott neheztelte, de ez csak egy pillanatnyi volt, végül is rátette a mancsát, és a csapda megfogta, és ezt úgy is fel lehetett fogni, hogy aki a kereszttel babrál, az jó megjárja. Egy másik diákja, az Tóró Anna Mária volt, aki mai napig is inkább egy festőnek tartja magát, meg festménykiállításokat is készít. Ő rajzosként került Ervin bácsihoz, ahol Ervin bácsi valahogy így tolerálni tudta azt, hogy egy művész nem úgy áll hozzá, mint egy gépész a filmhez. Úgy gondolom, hogy ebben ugyancsak nagyon jól egymásra találtak, és később, amikor kivándorolt Magyarországra, az első próbálkozásból sikerült neki a Magyar Animációs Filmműhelybe alkalmazottként dolgozni. Tehát a magyar népmeséknek az egyes részeit ő készítette. Tulajdonképpen a Pionírok Házába én nagyon-nagyon fiatalon bekerültem, mert messze nem voltam pionír érett, koromnál fogva, sokkal-sokkal kisebb voltam, és bekerültem oda, mert én rajzoltam, tehát állandóan rajzoltam. Én 3 éves korom óta tudom, én amennyire vissza tudom vezetni, vagy a családi legenda, hogy tartja, talán még fiatalabb is, de akkor azóta állandóan valami ceruza volt, vagy valami szerszám a kezemben, és a Pionírok Házába vittek el a szüleim levezetni az ilyen típusú energiáimat, túltengő energiáimat, és a Pionírok Házában, hát ott rajtunk tartották a szemüket ezek a nagy emberek, mint Ház Sanyi bácsi is. Ez amilyen hangulat van itt is most, hogy egy sötét teremben ülünk, és reflektorfény van, ez gyerekként egy hatalmas nagy élmény volt nekem, hogy ott is be kellett világítani a területet, akkor tehát kialakult egy bura, ami úgy megszüntette a külvilágot, hogy ott nagyon el lehetett varázsolódni. Tehát erre emlékszem, arra is emlékszem, hogy nagyon gyötrelmes volt ezt a fegyelmet betartani, ami az animációval jár, viszont nagy valószínűsítem, hogy utána ebből még felnőtt koromban is profitáltam. Egy tudományos, fantasztikus filmben vettem részt, mint szereplő. Ervin bácsi csinált egy olyan tudományos, fantasztikus filmet, amiben UFO lények szerepelnek, és az UFO lényeknek volt egy makett változata, ami végül is egy animáció volt, amíg ők szerepeltek ott. Viszont kellett néhány snit, ahol ezek az UFO-k ilyen közeliben látszanak, és azt úgy csinálta meg, hogy rendesen lemodellezte, ilyen, amekkora én voltam akkor, hát akkorában megcsinálta ezt a dekliből, kartonból a figurát, és alufóliával bevonta, sztanyolpapírral, ami az én gyerekszememnek már egy másik nagy csuda volt, ugyanis az akkori gyerekek a mostani vizuális dömpinghez képest azt lehet mondani, hogy diétán voltak. Tehát nekünk egy csillagszóró az olyan élmény volt, mint ma egy 20-ai tűzijáték. Ezt csak azért mondom, hogy akkor ez a sztanyol alakzat, amiben be kellett bújni, effektív, iszonyat meleg volt, és nem volt levegő benne, de hát boldogan voltunk ott benne, és tehát ezt ő lemodellezte. És ezek mind játékok, tehát a gyerekeknek ez ugyanannyi, hogy ugyanaz, mint amikor ő játszik, csak közben még valami fura dolog történik, hogy le is filmezik, utána meg lehet nézni. Az egyik film vicc forgatókönyve az volt, hogy egy figura vezet az országúton, gondtalanul, vidáman, beleesik egy szakadékba, valamivel érzékeltetjük, hogy szakadék, utána kimászik, már ő autó nélkül, így kimászik a másik felén, és hát
jó pár lépésre van egy tábla, hogy vigyázat szakadék, tehát igen. Tehát ennyi volt a poén, a második filmnek pedig, hogy egy nővérke, egy nagyon katonás, precíz, pontos, lelkiismeretes nővérke, látszik, hogy nagyon sietős, ilyen dolgon van nővérke, nézi az órát folyton, és egyszer csak hoppá, idő van, oda gyalogol ilyen őrmesteri lépésekkel, és elkezd egy nagyon jó ízűen alvó beteget felébreszteni mindenféle módon, úton, módon, és kiderül, hogy azért, hogy beadja neki az altatót. Tóró Anna Mária kisdiákként, úttörőként készített, lemosott acetofánt újra festettük. A film címe az volt, hogy akarod, nem akarod. Itt egy harcias ápolónőről van szó, és itt a betegről, akivel az orvosságot akkor is bevetetik, ha már nem szükséges. Sokat dolgozott rajta, a film látszik, hogy a klasszikus módszerrel egy ilyen iratkapcsoló által kialakított perforációs lyukba tettük be a megfelelő konnektorszegeket, és így filmeztük le. Persze tudtuk már, hogy mindig csak a mozgást kell megrajzoljuk, és a többit tejtjük alája, mert mindenképpen fog látszani. Itt van a betegünk, nagyon jó pofa dolgokat rajzolt Anna Mari, de 13, 14, 15 éves lehetett, nem tudom pontosan. Minden esetre ma már boldog mama is, van egy álmos nevű fia, aki egyáltalán nem álmos. Valamikor a 60-as években a nagy erővel elindult Marosvásárhelyen a Szakszervezetek Közművelődési Háza, amelyet Szélyes Ferenc szervezett meg, aki hát eredetileg színjátszóköröket vezetett, és néptánccsoportokat is futtatott, és úgy gondolta, hogy be kell vonni más embereket is, a modernebb technikai művészeteket is be kell vonni a közművelődési házba, és ilyen módon meghívta Ervin bácsit, aki a Pionírok Házában maradt továbbra is főállásban, azonban a közművelődési házban minden csütörtökön klubtevékenységeket tartott. És akkor ezt ilyen érdekesen, lépcsőzetesen oldották meg. Kezdetben egy rövid ideig csak filmeket néztek. Tehát valójában ez egy filmiskola volt, nem a mozigépészeknek, hanem azoknak, akik nagyon elkötelezettek a film iránt. Volt egy ilyen lehetőség, hogy a Bukarestből, a Nemzeti Filmarchívumból ki lehetett kölcsönözni a nagy filmművészeti alkotásokat, mint a Pattyomkén-páncélos, vagy az Aranypolgár, a neorealista filmeket, és le lehetett vetíteni 16 mm-es szalagon. A filmklubot én soha nem láthattam, hogy nézett ki, azonban mindenkinek a beszámolójából kitűnt, hogy valójában ott egy asztalt ültek körül, és egy asztaltársaság volt, amelyik nem hétköznapi dolgokról, hanem filmekről beszélgetett, és hát ebből az asztaltársaságból is voltak, akik kiemelkedtek, és valójában professzionálissá váltak azáltal, hogy megadta nekik valaki a lehetőséget, hogy kísérletezzenek. Ilyen volt például Miholcsa Gyula, aki a fotókörön diaporámásként került be a Szakszervezetek Házának a bűvkörébe. Az elején Ervin bácsi adott a kezembe egy Quartz filmezőgépet, ez egy ilyen Super 8-as ilyen amatőr filmezőgép, és mondta, hogy csináljak, amit akarok. A képeken egy embert látunk, aki járkál, és az elején nem látjuk a lábát, hanem deréktől felfele látjuk, és látjuk azt, hogy ő eldönti, hogy merre megy, és mennyit megy. Hol amikor nem tudja, akkor a szerencsére bízza, feldob egy dobókockát,
jön a kettős balra fordul, máskor pontosan beméri térképpel, iránytűvel, tehát nagyon határozottan tudja, hogy merre megy, néha még a szerencsére is bízza. És akkor a film végén a kamera nyit, és látjuk, hogy ő tulajdonképpen egy labirintusba jár, megszabott útvonalon jár, valakik megszabták neki, és az életét úgy szervezték, hogy ő azt hitte, hogy ő szabadon dönt, közben csak arra mehetett, amerre meg volt engedve. Hát akkor így éreztem én ezt a kommunista rendszert. A 80-as évek közepétől nagyon bekeményítette ez a kommunista rendszer, már tiszta diktatúra volt. Már évek óta arra gondoltunk, hogy lejjebb már nincs, és hogy rondább már nem lehet. Hát minden évben a valóság ezt megcáfolta. Ilyen helyzetben egyetlen egy lehetőséget láttam, ennek a diktatúrának, a rendszernek, hogy hogyan fejeződjön be, hát csak azt, hogy ez magától összeomlik. És akkor a film ezt az érzést mutatja be, hogy a rendszer, mint a pártunk ugye annyira kihasználja az embereket, és annyira dolgoztatja, hogy az emberek ebbe belehalnak, tönkre mennek. A filmben egy ember van, aki lát valami székeket, ilyen dizájnos székeket a földön, és eldönti, hogy na, abból épít valamit. És akkor körülnéz, és összeszed más embereket. Ez ugye a kommunizmusnak a működése, hogy az elmélettel meggyőzi az embereket, hogy milyen szép lesz, milyen jó ez a rendszer, és oda teszi dolgozni. És azok dolgoznak, és viszik ezeket a köveket, felépítik a társadalmat. Az történik, hogy a társadalom tulajdonképpen egy nagy trón lesz, aminek a tetejére pontosan az az ember ül, aki kitalálta ezt az egész kommunista elméletet. És felül oda, de már annyira dolgoztatta a szegény, egyszerű közembereket, hogy azok leesnek, összehúlnak. Nagyon érdekes, hogy ez 1989. december elején volt, és mi december közepén 11, 12, 16-áig filmeztük le, addig forgattuk le ezeket az eseményeket, amikor úgy láttuk, hogy ugye más nincs. Megint a Thália színjátszó csoporttal és az ott játszó amatőr színészekkel csináltuk meg a filmet, és nincs kiút, és pontosan akkor mégis valami történt, akkor lövöldöztek Temesváron. Maga a filmgyártás, pláne a kisjáték filmgyártás, és ha ráadásul még művészi próbálkozás is, akkor nagyon sok lebizsilincselő, érdekes élménnyel ajándékozza meg az alkotót. Mi végtelenül jól szórakoztunk, mullattunk a filmek forgatása alatt, szinte mikor kész volt a film, már nem is érdekel tovább a film, már neki fogtunk volna egy másik filmnek.
Schneiderek Ervinről a Wikipédia azt írja, hogy fotóművész és filmművész volt, de szerintem ez nagyon kevés, hogyha ennek az egyéniségnek a pályáját összegezni szeretnénk, mert hogy egy autodidakta feltaláló, egy technikai zseniként is elmondható ez a történet. Valahogy egyfajta polihisztornak is tekinthetjük, aki fogékony arra, hogy a filmművészet vagy a filmtörténet miket produkál, technikailag nagyon-nagyon felkészült, és magához tud gyűjteni embereket. Igazából ezeknek a filmeknek társadalomtörténeti szempontból nagyobb a fontosságuk, mint esztétikai szempontból. Viszont nagyon emberközeli, nagyon könnyed módon töltötték el ezek az emberek az idejüket a filmfelvevőgép bűvöletében.